Szeretem olvasni a Bibliát. Mindig arra vágytam, hogy minél jobban megértsem azt, amit mondani akar. De a kincsek a mélyben vannak. Ezeket sokféleképpen hozhatod fel, vésővel és kalapáccsal, kitartó munkával, hosszú idő alatt, vagy a bibliai felfedező programmal könnyedén. Több mint 90 féle fordítás, szótárak, e-bookok, Grül Eszter által készített görög-magyar és héber-magyar szótár. Egyedülálló kereséselemzés, melyen megtudhatod egy pillanat alatt, hogy az eredeti héber vagy görög szavakat mire fordította le Károli Gáspár. Térképmellékletek, hogy megismerd az eredeti bibliai helyek elhelyezkedését, és be tud azonosítani, most milyen országban vannak. Könnyen be tudod illeszteni dolgozatodba vagy jegyzetedbe a megfelelő igéket. A szótárazás csak egy pillanat. Akár egy egész verset elemezhetsz egy gombnyomással. Ha kíváncsi vagy, hol fordul még elő az a kifejezés. Csak egy kattintás. Sok időt töltöttem a könyvtárban szótárazással, aztán megvettem a Biblia felfedező programot. És most, a megnövekedett szabadidőmben már másokból bújom könyveket. Utazás közben is jól tudom olvasni a kedvenc könyvemet. Istentiszteleten is könnyen jegyzetelek a programmal. Ha hallgatni és olvasni akarom egyszerre a Bibliát, az sem probléma. Ha te is szereted olvasni a Bibliát, és szeretnél minél jobban elmélyülni benne, akkor most rendeld meg a Biblia felfedező programot kedvezményes áron PC-re, Macintosra vagy androidos telefonodra vagy tabletedre.